Nos, hát üdvözlök mindenkit. Szóval megkaptam a partner címet, hogy elfogadjam. Na nézzük. Eddig is kíváncsi voltam, hogy zajlik ez. Tulajdonképpen szeptember 1-én hajnal 1-kor vettem észre, és hát megadták. Na, congratulations! Da. Aha. Értem. Eladom a reklámokat a videó alatt. Szuper. Na. Töltsük is ki. First name, hát. Vezetéknév. Bagó. Jóska. A e-mail cím. gmail.com. Születési dátum jó van. És már napra pontosan tudjátok, hogy mikor születtem. Phone number persze 0. T-Mobile. Város. Miskolc State Province. Applicated your country. De mondjuk kiválasztom azt, hogy Magyarország, akkor mi a faszt írjak? State Province-re. Elszi, akkor írom azt, hogy baz. Borsodban vagyok, bazd meg. Mint a Sky cím. X, Y, Z. Ugye 4 Y, Z. Fi. Na, húzzál már innen. Twitter. Ez a kucsincsen Google Plus-on. Kedvenc állatom. Hát igen, a Velociraptor. Nem is, a Tyrannosaurus Rex. Mi van még? Minek? Mi köze van az izéhez? A partner programhoz? Mi óriás Tyrannosaurus Rexet fognak hozzáállni, és nincs is minden állat ottan. Sőt, az én kedvencem sincs ottan. Persze, ott van az izé, a hörcsög. Hörcsögöm az még volt. Spider. Jó, Tyrannosaurus Rex. A csatornámról. Hát, játékokat mutatok be, szóval. Miről szól a csatornám? Hát, elsősorban játékbemutatók. Analízis, elemzések. Ennyi. Amiről szól. YouTube partner. Én? Hát még most kaptam meg? Nem vagyok még partner. Hogyha teljesen partner, mentor, vagy van mentora itt másik csatornáról. I'm not. Anyádat. Mondom, bazd meg! Na, írni se tudok, srácok, már reggel 4 óra van. No, first. Na. Körülbelül hány videót tudok rátölteni havonta? Hát mit tudom én, egy hónapban hányat töltöttem fel. Mit tudom én. Hány videót töltötte egy hónapban? Hát csak nézzünk.
Azt hiszik, hogy Skype, 1, 2, 3, az 7, meg a Slender az 5. 5 az 12. Hát mit tudom én, 15-20. 15. Körülbelül 15-20. Hogy mi a katerveim. Micsoda? A videót használ olyan eszközöket, amiben izé van. Használ olyan anyagot, ami például copyrightos. Hát... Unsure, bizonytalan inkább. Micsoda az? Kérik töltsük ezt a helyet, hogy miért szeretne csatlakozni? Hogy miért is szeretne csatlakozni hozzánk? És mi? Mit tudom én, itt megíz valami... Bla bla bla, az kész, na azt akkor kitöltöd ezt, hogy lófasz, meg kész, a Subnic application, az ganomcső. Na, hát akkor ilyen a partnership kitöltésen, na. Jó, ma srácok, sziasztok! Amire már felmegy ez a videó, addigra már remélhetőleg partnership-es leszek. Videók nem tudom még mikor jönnek, újabbak, ezeket is, amiket most töltöttem fel, azok még régiek. De új videók nem tudom még mikor lesznek, mivel a nagy gépem elszaródott, ezt mondtam a Slender Sanatorium részbe is. Szóval ez elbaszódott az a gépem, és most új cuccok kellenek hozzá. Szóval ez egy idő lesz, mire beszerezek új Winchester memóriát. Sőt, ha nincs ez a memória, akkor vehetek egy füst alatt alaplapot is, processzort is. Hát, ez na, jóval ennyi lettem volna. A többi ismerősömnek, Devinnek, Holónak és a többieknek üzenem, hogy tartsatok ki, nem sokára ott leszek. És majd gamelhetünk nem sokára. Na, addig is köszönöm a nézőimnek is. Minden nézőinek és az előbb felsorolt minden barátomnak, hogy megkaphattam ezt a partner programot. Na, nagyon köszönöm mindenkinek. Remélem meg is érdemeltem, vagyis kiérdemeltem. Van reménykedek, hogy nem lesznek ilyen hangoztatások, hogy most jaj, te Minecraft miatt kaptad meg, mert igazából én nem akartam ezt, hogy azt vágják hozzám, hogy a Minecraft miatt kaptam meg a partnership-et, meg ilyeneket, mert amellett, hogy Minecraftoztunk, amellett mást is bemutattunk, nem csak Minecraftot, nem csak ebből állt az életem. Minecraftot, hát még egy-két héttel ezelőtt azt mondtam volna, hogy befejeztem volna a Minecraftot, de mivel hogy most partnership-es lettem, és nagyon sokan, akik megkapták a partnership-et, azután abba is hagyták egyből a Minecraftot. Én nem akarok beállni abba a sorba így, mert én inkább non-partnership-ként akartam volna abba hagyni a Minecraftot, de mivel most már ez van, és el szeretnénk kerülni ezeket, hogy a pofámba verjék, ezeket a dolgokat így inkább elfogadom azt, hogy akkor végig partnerozunk. És a többi feliratkozóimnak is a figyelmébe ajánlanám őket is, lehet rájuk is iratkozni. Nem kell félni attól a subscribe vagy feliratkozás gombtól, nem harap. Ő rá is. Ők a barátaim, a legjobb barátaim is. Kiérdemlik ők is. Mind a négyen.
és tessék a videóikat is nézni. Hát, szóval akkor Minecraftot csinálni fogom továbbra is, akkor így. És hát majd a többi játékbemutatóval majd azt is csinálni fogom, visszatérek a ajánlott PT játékbemutatóval, kicsit új dizájnnal, új stílussal, mert már lassan vagy 2 éve nem folytattam, kivéve az a walkthrough sorozatot a Falloutba, de azt is most a nyár miatt kiesett ez, mert azért nem volt egy egetverően faszanyara. De remélhetőleg most a suli kezdéssel lesz időm arra, hogy neki lássam ezt tovább folytatni a sorozatomat. Már azban gondolok, hogy eltörölöm ezt az évados hülyeségeket, az csak lesznek játékbemutatók. Kezdetben, amíg nem lesz jó gépem, akkor ne várjatok ilyen gigászi játékokkal, még óriás számokkal dobálóznak, hanem csak ilyen kis alap, ilyen régi DOS-os, vagy 90-es, vagy 2000-es évek elejé játékokkal még nem lesz jó gépem, addig ezeket fogom bemutatni. Főleg azokat, amik számomra nagy kedvencek voltak, és meg is fogtak. Miről szerettem volna még beszélni? Most, hogy már így a partnershipet is kitöltöttem meg ezek, akkor elmondom már, azt már egy hete készülök erre a dumámra. Hogy ezt akartam mondani, az, hogy bejelentsem azt, hogy nem akarok tovább Minecraftolni, de végül is inkább folytatom tovább. Szóval azt akartam mondani, hogy láthatólag visszatért IT bárány. Ő az egyetlen ember, aki megérdemli azt, hogy a Minecraft miatt legyen fent a csatornája. De ő nem csak Minecraftozott, jó, már Siriusék se, de ő egyedül, már voltak jó ismerősök is, Kaveri is meg ott volt. Szóval ő volt az, akit magát a Minecraftozás alapját megtanultuk. És nem 1.8 meg 1.3 teljes izébe, hanem a régi alfa verziók meg a beta 1.2 meg ezek voltak. Azokon játszottak ők multiba, meg minden, meg mutatta több 30 részen keresztül mutatta végig, hogyan kell a Minecraftot elkezdeni, hogyan kell túlélni is, és nagyon sajnálom, hogy ezeket a videóit letörölte, hiszen az egy klasszikus Minecraft volt. Minél jobban előre megy a Minecraft, egyre, nem tudom, nekem nem tetszik már. Silányabb. Amikor ilyen 2011 elejében játszottam vele, tényleg beta 1.2-vel játszottam, egyszerűen öröm volt, még egyedül voltam, nem voltam fent szerverek, egyedül öröm volt játszani. Most meg már felmegyek single player-re, azt megunom magamat, mert már unalmas. Azt még akkor még nem volt ennyire redstone, meg ilyenek. Nagy öröm volt, jó volt már Nether, azt át lehetett menni, meg nem volt ilyen, hogy hogy a játék úgy akadozott, mint a szar. Hát egyszerűen nem lehet mozogni a játékban, mert akadozik. Már katonai szuperszámítógép kell hozzá, hogy egyszerűen elfusson a játék. Azt 40 megás ide vagy oda. Az szaggat. A régi verzióknál nem volt ilyen, olyan lájtosan el tudott futni. És az én gépemen, az ugyanaz a gépben játszottam, azt már minimum elvesztettem a 120 FPS-ből, 80 FPS minimumon van, ahogy fejlődött a játék. Ahogy elérte a játék a 1.1 verziót, vagy nem tudom, az 1.87-et, vagy nem tudom, valahogy anyast elérte, de azóta folyamatosan szaggat nekem a játék, meg minden. És szerintem nem csak nekünk van így, hanem sok játékosnak is. Ez a tapasztalata, hogy gigászi méretű gépet kell alárakni. És az ember nem várná el egy ilyen játéktól, amelyek direkt azért lett kockákból csinálva, hogy
hogy ne kelljen akkora atomerőművet alárakni. És a többi. Szóval nem tudom hova megy, mit gondol a Notch meg a többiek, hogy hova fog még ezt fajulni. Mindegy, én visszatérnék a régebbi verzió, mindegy, akárhonnan, torrentről bárhonnan leszedem a régebbi verziót, de én azzal fogok játszani. Nem vagyok hajlandó az újakkal már játszani. Max egy videó erejéig, ha többiek megkérnek, akkor jó, videó alatt bemutatunk mappokat, vagy akármit, vagy csinálunk izéket, Scary Adventure-t, vagy akármit. Arra berakom az 1. Nem tudom, hanyas már, 1.3.5 vagy mi, a legújabb. Szóval majd ez. És tényleg IT bárány több subscribe-ot és nézettséget érdemel, mint maga Siriusig. Sirius csak a Minecraftnak köszönhette azt, hogy ő partnership-es lett. És most lehetne nekem ugrani annak, hogy jó, Sirius az Isten meg apja kínja faszal, nőjetek már fel emberek, nézzetek már ki a najukat. Ugyanezt mondhatom el Herbie-ről is. Még az anyád sorozat még nagyban tetszett, aztán jött a Minecraft, az elszállt magának, utána megkapta, az is a Minecraft miatt kapta meg a partnership-et. Jó, mondjuk az anyád sorozatban is benne volt, de nem tudom már hol folyult. Aztán Herbie meg nap mint nap rakja ki az új videóit, nem tudom, hogy bírja az ember ennyit izélni. Azt már mutatod már olyan játékokat is, amit szívem szerint én be akartam volna mutatni, de így már nem tudok bemutatni, mert mivel már ő már 100 000-szer bemutatta. És ugyanez van a Minecraft-tól is, hogy nem tud az ember már újat bemutatni, mert már mindenkit bemutatta. Még a Skyblockot is már pironkodva gondolkoztam arra, hogy na bemutassam én, vegyünk fel videót róla, vagy ilyesmi, mert egyszerűen azt láttam, hogy milliókan játszották már végig, főleg a magyarok. Millióan játszották még, és mondtam Bennynek is, hogy ezt csinálja. Hogy ne ezt csinálja, ezt elkezdett egy single player-be Skyblockot csinálni, mert már millióan látták, ez a baj. És ezért nem nézik a szerencsétlennek a videóit. Nem tudom, hová fog fajulni az az egész. Ezt tényleg szeretem, és szívesen játszom a Minecraftot, mert tényleg egy jó ötleten alapú, csak egyre rosszabb. Én meglátásom szerint egyre rosszabb. Aki már 2009 óta ismeri, és már a játékot, de annyira én nem játszottam akkoriban, de aztán 11-be jó, belekezdtem. 2010-ben is voltak ilyen próbálkozások azzal, hogy belekezdjem, és akkor kezdtem el IT bárány videóit nézni is. Úgy délfele. Szóval ő megérdemli. Nem Siriusék, meg ilyenek. Hanem ő. Azok nézzenek bele az emberben, nem izékre kell. Egy embert kell isteníteni, hogy de faszal van, azon kívül több száz is. Pont ezek lehetetlenítik el azt, hogy mi tudjunk videókat csinálni, mert mi kisebb videósok vagyunk, ők már nagyok, ők már verhetik mindenre magukat. Azt így naphosszába csinálják a videókat, de minket el lehetetleníteni, mi nem tudjuk így a videókat csinálni. Hát én nem tudok játékbemutatót csinálni, mert már XYZ már bemutatta. Azt ezért nem tudok, mert XYZ fogja magát, azt egész nap ott ül a gép előtt, azt 66 000 videót csinál. Ami majdnem mindegy egy kaptafára megy már lassan. Ezért próbáltam egy kicsit a játékbemutatót újítani fel. És majd remélhetőleg szeptember közepétől vagy elejétől el is tudom kezdeni, és fel is tudom tölteni, és mindent megoldhatok. Na, szóval ennyit a mese délutánról, és na. Úristen, ennyit elbeszéltem, srácok. Jézusom. Na jó van.
Akkor köszönöm még egyszer, hogy partnerprogramos lehettem. Écelet kenyér között majonézzel. Sziasztok!